Ez itt Erika, egy szép nő, aki napi rutinja során észreveszi, hogy csúnya vénák kígyóznak át a lábán, ami kényelmetlenséget és szégyenérzetet okoz. Kiderül, hogy alsó végtagi vénás elégtelenségben közismert nevén viszérben szenved. Ebben a videóban elmélyülünk a tágult vénák világában, feltárjuk anatómiájukat, okaikat, a tüneteket, a diagnózist és a kezelési lehetőségeket. Ha valaki megérti ezt az állapotot, akkor ugyanúgy, mint Erika, tájékozottan tud korai lépést tenni az egészségesebb lábak és a jobb életminőség felé. Mielőtt belefogunk, köszönetet szeretnék mondani az Ormos Intézetnek, a videó támogatójának. Az Ormos Intézetben magasan képzett, tapasztalt orvosok dolgoznak, az elérhetőségük pedig a videó alatti leírásban megtalálható. A viszeresség, viszértágulat megértéséhez nem lehet kihagyni egy alapáttekintést a teljes érrendszerről. Kezdjük az artériákkal, amelyek oxigénben gazdag vért szállítanak testünk teljes területére. Az artériák vastag, rugalmas falakkal rendelkeznek, amelyek ellenállnak a szív erőteljes pumpálásának. Ez a rugalmasság lehetővé teszi számukra, hogy állandó vérnyomást tartsanak fenn. Ahogy elágaznak, az artériák fokozatosan kisebbekké válnak, a végén úgynevezett arteriolákat képeznek, ezek után már csak a legkisebb erek, a kapillárisok jönnek. A kapillárisok, a legkisebbek és a legtöbb van belőlük a szervezetben, hihetetlenül vékonyak, egyetlen endotél sejtrétegből állnak, lehetővé téve az oxigén, a tápanyagok és a salakanyagok cseréjét a vér és a környező szövetek között. Ahogy a vér elhagyja a táplált szöveteket a kapillárisokon keresztül, belép a visszatérő ágba, a vénákba. A vénáknak vékony a fala, és kevesebb benne az izomszövet, elsődleges funkciók a vér visszaszállítása a szív felé, ezzel ugye befejezve a keringési ciklust. A vénákban úgynevezett szelepek vagy billentyűk találhatók, ebben különböznek az artériáktól, ezek a billentyűk megakadályozzák a vér visszafelé áramlását, segítve a vér gravitációval szembeni felfele irányuló haladását. A vénák végül az úgynevezett véna kávához vezetnek a fővénához, amely a vért visszajuttatja a szívbe, mely ezt a vért aztán a tüdőbe juttatja gázcsere céljából. Tehát az egyik lényeges különbség az artériák és a vénák között az, hogy az artériák vastagabb falakkal, több sima izomrosttal rendelkeznek, mint a vénák, így képesek ellenállni a nagyobb nyomásnak és megőrizni alakjukat. A vénákban ez nincs. Ezáltal jobban tágíthatók, így nagyobb mennyiségű vért tudnak tárolni. Az artériás vérnyomás viszonylag magas a szív erőteljes összehúzódásai miatt, ez a nyomás fokozatosan csökken, hogy a vér áthalad az artériás rendszeren, a kapillárisokon, és belép a vénás rendszerbe. A vénás vérnyomás lényegesen alacsonyabb, mivel a vénák nem kizárólag a szív pumpa funkciójára támaszkodnak a vér mozgatásában, hanem a közeli izmok pumpáló tevékenységére is. A vénákon belül a billentyűk nem engedik ugye a visszaáramlást, ilyen az artériákban nincsen. Most már azt is érteni lehet, hogy miért nevezzük a lábon lévő vénákat viszérnek, mert rajtuk keresztül jut vissza a vér. Ha tehát valaki vízeret mond, az téved. A lábakban lévő vénák a gravitációs erővel szemben szállítják a vért a szívbe, ez az egy egyenirányító szelepek nélkül ugye nem menne. Ezek akadályozzák meg a vér visszaáramlását. Ha ezek a billentyűk meggyengülnek vagy megsérülnek, vénás elégtelenség léphet fel. És ez a lényege a viszérbetegségnek, a viszértágulatnak. A vénás elégtelenségnek számos oka és kialakító kockázati tényezője van, ilyen az öregedés, vagy a genetikai hajlam, terhesség alatti hormonális változások, és ugye a megnövekedett keringő folyadék mennyiség gyengítik a vénák falát és a billentyűket terhességben. A hosszantartó állás vagy ülés bizonyos foglalkozások esetén, mint az enyém, megakadályozza, lassítja a vérkeringést. Pangás lép fel a láb vénáiban.
A túlsúly és az elhízás további nyomást gyakorol a vénákra, még tovább rontva a működésüket. Nem is véletlenül én ilyen fölpolcolt lábbal alszom, több párna van rakva, és akkor azon van a lábam. Legalább éjjel legyen valamennyire megfelelő. Amikor állatokat figyelünk meg, a vízszértágulatok feltűnő hiányát tapasztaljuk. Legyen szó, tudom én, a gepárdról, vagy a fa tetején ugráló mókusról. Elvétve lehet látni ilyesmit háziállatokon, lovakon és teheneken, de vadonban élő állatokon nem található meg. Ez a megfigyelés felveti a kérdést, miért nincs az állatoknak vízszértágulatuk? Az emberi vénák hajlamosabbak a gyengülésre és kitágulásra, melyek a egyik legfőbb oka a függőleges testhelyzet, a két lábra emelkedés és két lábon járás, amely által nagyobb nyomást kapnak az alsó végtagok, de közre játszik a vénákat körülvevő támasztószövet lazasága és a zsírszövet nagyobb aránya. Ezzel szemben az állati vénák eleve jobban fel vannak készülve arra, hogy ellenálljanak a sajátos életmódjukból, anatómiai alkalmazkodásukból fakadó nyomásnak. Hát az ő lábuk azok általában nagyon inas, erős izmokat tartalmaznak. Azt is érdemes megjegyezni, hogy az állatok jellemzően fizikailag aktívabb életmódot folytatnak, mint az emberek. Az állandó mozgás hozzájárul a jobb vérkeringéshez, megelőzve a vénás elégtelenség kialakulását. Hát nálunk meg ugye nem. Tehát pár fontos információ birtokában vagyunk már, főként ugye a két lábon járás, valamint a mozgáshiány, a fizikai okai a vénák tágulatának. Ezen kívül szerepet játszanak bizonyos biológiai faktorok, túlsúly, időskori szöveti lazaság, hormonváltozások. Mielőtt tovább megyünk, fontos megérteni a lábban lévő két fő vénatípust. Biztosan sokan hallottatok már a mélyvénás trombózisról, sőt lehet, hogy valakinek volt is ilyenje. Tehát vannak mélyvénák és felszíni vénák. A mélyvénák a lábon belül az izmok közé fészkelve helyezkednek el, összetett hálózatot alkotnak, amely kíséri a fő artériákat. A mélyvénák nagyobbak, robusztusabbak, mint a felületes bőr alatti vénák, ezek szállítják a vérmennyiség nagy részét, biztosítva a hatékony keringést. A mélyvénák fala vastagabb és több sima izomszövetet tartalmaz, ami lehetővé teszi számukra, hogy ellenálljanak a nagyobb nyomások, az izmok ne nyomják úgy őket össze, hogy azért ne tudjon átmenni a vér rajta, és fenntartsák a gravitációval szembeni véráramlást. A felületes vénák, amelyek közelebb vannak a bőrhöz, vékonyabb falakkal és kevesebb izomszövettel rendelkeznek, gyakran szabad szemmel is láthatók. A felületes vénák elsősorban a bőrből és a lábak felületes szöveteiből szedik össze a vért. Bár hozzájárulnak az általános vénás keringéshez is, de nem nélkülözhetetlenek az izmok és szervek fővérkeringésében. Ennek még lesz később jelentősége a vízszértágulat kezelése során. A varikózis, azaz vízszértágulat, a vénás elégtelenség jellemző tünete, gyakran csavarodott, megnagyobbodott vénaként mutatkozik meg, ezek a tágulatok a bőr alatt kidudorodnak. Emellett a betegek kényelmetlenséget, fájdalmat, elnehezülést tapasztalhatnak a lábakban, különösen hosszabb inaktivitás után, mondjuk ücsörgés, áldogálás után. Ugye az ödémaként ismert duzzanat a lábszárban és a bokában a folyadék visszatartás miatt fordulhat elő, mivel a vér pang és lassú a visszaáramlás. Tehát több idő van, hogy a vérből a folyadék az bediffundáljon a szövetekbe. Aztán előfordulhatnak szövődményként bőrelváltozások, például elszíneződés, szárazság vagy viszketés, ez a lábszárfekély, de ez egy más téma, arról ma nem beszélünk. Megfelelő kezelés nélkül a vénás elégtelenség szövődményekhez vezethet. A vénás elégtelenség diagnosztizálására ugye az orvosi vizsgálat, tehát fizikális vizsgálat, az előzmények, kortörténet áttekintése mellett az is szóba jön, hogy felmérjük ugye a tüneteket és a kockázati tényezőket, hogy mit lehet csinálni. Vannak diagnosztikai módszerek, ugye Doppler ultrahangvizsgálat például, ez részletes képet ad a vénákról, a vérátáramlás mennyiségéről,
azonosítják a mögöttes vénás rendellenességeket is, mélyvénák állapotát, stb. A vénás elégtelenség kezelési módjai. Ezek lehetnek ugye konzervatív, tehát gyógyszeres, vagy mi egyéb, és invazív, tehát sebészeti beavatkozások. A konzervatív kezelések közé tartozik, hogy az életmódmódosítás, ez nagyon fontos, testmozgás, lábak felemelése, ágyban felpolcolás, fontos a hosszantartó ülés vagy állás elkerülése. Egy másik nem invazív lehetőség a kompressziós harisnya viselése, nekem is van egyébként, repülőgépre csak úgy szállok föl, hogyha rajtam van a kompressziós kötés, vagy a kompressziós harisnya. Ez megakadályozza a visszaáramlást és enyhíti a tüneteket, de hogy hát a kiváltó okot azt nem szünteti meg. Léteznek aztán a vénák tónusát javító és a duzzanatot csökkentő gyógyszerek is. Hát ezekben nem akarok itt most nagyon belemenni. Ezek ilyen általános dolgok, háziorvos szokta felírni, rutaszkorbin, meg nem tudom mi. Valamit javít, maradjunk ennyibe. No, előre haladottabb esetben komolyabb beavatkozásra lehet szükség. Ezeknek a célja mindig az, hogy a felületes vénát lezárja. Ekkor ebben a vénában megszűnik a keringés, a fala összeesik, összetapad, megszűnik a véna lenni, és nem lesz látható dudor a bőrön. Azonban fontos tudni, hogy ez nem csak valamiféle kozmetikai beavatkozás, bár a hölgyek esetén nyilván ez fontos szempont, ami azonban sokkal fontosabb az, hogy a lábak kórosan lelassult keringése javuljon, azáltal, hogy a vér nem pang, lassul le ezekben a kitágó terekben, hanem minden vér a mélyvénák felé fog terelődni. Ezt úgy kell elképzelni, mint a Tisza holtágat, vagy Duna holtágait, ugye amikor szabályozták, akkor ezeket a félrevezető kicsi ágacskákat levágták, hogy a víz egy helyen menjen, de ott nagyobb sebességgel, amennyire én értek ehhez. De itt is valamilyen elv működik. Na most van a szkleroterápia. Ez egy olyan eljárás, amelyben szklerotizáló szert, tehát egyfajta műanyagfélét fecskendeznek be az érintett vénákba, amitől a vénaszakasz lezáró. Aztán van az endovénás rádiófrekvenciás ablációnak nevezett beavatkozás, ahol rádiófrekvenciás hőt használ, tehát mint a mikrohullám, használ az érintett vénák lezárására. Na most de ehhez is be kell juttatni egyfajta katétert, tehát nem kívülről van ez, hogy mi kívülről megmikrózzuk, nem erről van szó. Súlyos esetekben megfontolandó sebészi eltávolítása a vénáknak, amely hát gyakorlatilag teljesen eltávolítja a vénát, kicsi bemetszéseket tesznek a lábon, de hát ebből jó sok van, aztán azokon keresztül próbál kihúzigálni a vénát. Én ezt láttam annak idején műtőben, hát na sok ilyen kis meccés hely bevarva marad vissza belőle, hát aztán egyénenként függ, hogy kinek mennyire szépen gyógyulnak a bemetszése a bőrön. Korábban ez volt az egyetlen megoldás, és mondom, a végeredménye kozmetikailag nem túl jó, apró hegek maradnak vissza. A legmodernebb és a legújabb kezelési mód egyben a legkisebb nyomot hagyja maga után. Ez pedig az úgynevezett endovénás lézeres ablációnak nevezett eljárás, minimálisan invazív, lézer energiát használ az érintett vénák megcélzására és lezárására, hatékonyan enyhíti a tüneteket. Az eljárás azzal kezdődik, hogy a kezelendő területet előkészítik a beavatkozásra, helyi érzéstelenítést alkalmaznak, majd kis bemetszést ejtenek a bőrön, hogy hozzáférjenek az érintett vénához. A véna körüli terület ultrahangos vezérléssel megjelölhető, sőt, a vezetőszál megjeleníthető a képernyőn. Egy speciális lézer szállal ellátott katétert vezetnek be a megcélzott vénába a kicsi bemetszésen keresztül. Ha a lézerszál a helyén van, a lézer energia
a megcélzott véna felmelegedését hozza létre, ez pedig a véna összehúzódásához és összeeséséhez vezet. A lézer általában rövid sorozatokban működik. Amint a lézerszálat lassan kihúzzák, az érintett véna lezáródik, így a véráramlás az egészséges vénákba kerül. Az eljárás időtartama a kezelt véna méretétől és összetettségétől függően változhat, általában a teljes folyamat az érzéstelenítéstől a befejezésig olyan 30-60 percet vesz igénybe. A beavatkozás befejezése után kompressziós kötést vagy harisnyát helyeznek a kezelt lábra. Ez segít fenntartani a nyomást és elősegíti a gyógyulást. Az eljárás után a betegek általában azonnal folytathatják szokásos tevékenységüket. A lézeres beavatkozás után a beteg felépülés ideje viszonylag rövid a hagyományos sebészeti beavatkozáshoz képest, minimális kényelmetlenséggel és igen alacsony szövődmény kockázattal lehet számolni. Lézeres viszérkezelést Magyarországon az Ormos Intézetben is végeznek. Köszönöm szépen a figyelmet, jó éjszakát!